Kisorsolták a labdarúgó első liga mérkőzéseinek rendjét. A két hét múlva rajtoló pontvadászatban a sepsiszentgyörgyi Sepsi OSK idegenben kezd, az újonc nagyszebeni FC Hermannstadt otthonában. Az első hazai találkozóját egy héttel később játssza a Szemerja negyedi stadionban a krajovai CSU ellen. A Bajnokok Ligája selejtezőire készülő kolozsvári CFR a Gépész utcában indít az FC Botosán együttese ellen. Híradónk előtt kevéssel zárult az oroszországi labdarúgó világbajnokság első negyed döntője. Az első mérkőzés eredménye Franciaország-Uruguay 2-0. A franciák számára az elődöntőben a brazil-belga találkozó győztese következik. A galkakasok 1998 után nyernének ismét VB címet. Nyolcadik alkalommal rajtolt el Nagyszebenben a szebeni kerékpáros körverseny. A mezőnyben ott van a 2013-as Vuelta győztese Chris Horner is. Egy városi időfutammal, pontosabban a prologgal hangoltak tegnap a Szeben körön, ahol a 2 kilométeres pályán a leggyorsabbnak az olasz Davide Ballerini bizonyult. Ma már nem volt könnyű dolguk a kerekeseknek, akik a bőrgyátóig tekertek fel. A hegyi szakaszon a kolumbiai Iván Sosa lett a győztes, aki ezzel akár a végső győzelemre is esélyessé vált. A csíkszeredai Team Novák legjobbja egy moldáv kerékpározó volt. Nagyon nehéz szakasz volt az első nap a szebeni körversenyen. Nagyon örülünk Nikolaj Tanovici eredményének, hiszen az első 10-ben A 90 kilométeres hegyi szakaszt a Román Kerékpárosok Szövetség elnöke Novák Károly Eduard is teljesítette. Ő a 93. helyen ért célba. Már a hegy alján már eléggé fáradt voltam, nagy tempó volt az utolsó 10 kilométerben egyelőtt, de saját magamra följöttem, és igazából arra törekedtem, hogy minél folyamatos tempót tudjak tartani. Szerintem rendben van. Holnap következik a királyetap, a Szebenjuharos előtti befutón 185 kilométer vár a versenyzőkre.